Ő egyébként ragacsos rizsédességet készít, ezért van itt ilyen rizsillat. Nagyon szaftos. Itt süt a bácsi a út szélén finoman. Majdnem leszúrt az öreg, hallod? Lándzsával. Sziasztok! Megérkeztünk ide Sánkhájba, és ezzel megindítjuk a Világgá mentünk sorozatot, hiszen most fogunk elmenni először egy hosszabb időre, erről a munkahelyről egy hosszabb időre, úgy értve. Most kezdjük akkor Kínával, utána megyünk Vietnámba, Szingapurba, átrepülünk egy kontinensen, és megérkezünk Afrikába, bejárjuk majd Kenyát, Ugandát és Ruandát. Ez lesz a terv, úgyhogy tartsatok velünk, és most pedig nézzük meg Sánkhájt, és közben meg elmeséljük, hogy milyen kalandos volt a megérkezés. Itt is van ám trollibusz, kérem szépen. És milyen jól néz ki. Meg vannak kopasztva a fák, és nézd csak ezt a kábel rengeteget. Amúgy itt az árnyékos részen megyünk, itt annyira azért nincs meleg. Neszi azt mondta, hogy ilyen 15-22 Celsius fokokat mondanak így február, illetve március környékén. Én attól függetlenül azért nem mondom azt, hogy melegen van, de nem is rossz. Mondjuk, hogy ha átmennénk a másik oldalra és a napon sétálnánk, akkor lehet, hogy azt mondanám, hogy kellemes az idő. Átmehetünk, miért nem mehetnénk? Egyébként, ami elsőre feltűnt, hogy mikor megérkeztünk, hogy annyira ultra modern minden, tehát a belépés, nekünk ugye nem kell vízum, nagyon egyszerűen ment, ki kellett töltened egy kis formanyomtatványt egy gépen keresztül, vagy kitöltheted a telefonodon is, új lenyomatot levették, ezt megcsinálhattad te saját magad, oda mentél, be volt már minden regisztrálva, nem kellett semmit csinálni, csak oda menned, belepecsételtek, kész voltál, ennyi. Tehát ez körülbelül olyan maximum 5 perces mutatvány. Igen, sorbaállással meg 10. Aztán, ami nagyban megkönnyítheti a dolgotokat, hogyha SIM-kártyát vesztek itt. Mi mindig ezt a jelszímet használjuk, hogyha szeretnétek ti is használni, ez nem szponzoráció, meg semmi ilyesmi, de ha szeretnétek használni, akkor itt van a leírásban, hogy használjátok a kódot, és akkor kaptok érte 5 euró kedvezményt. Ez nektek is jó, meg nekünk is, mert mi is kapunk. Na mindegy, szóval 30 napra ez a jelszím, ez most 61 euróba kerül, plusz vettünk 2 hétre csak számot, csak telefonszámot, hogy tudjuk használni a taxikhoz, vagy ilyen Alipayhez, meg mindenhez. A kínai vasúttársasághoz, mert mindenhova telefonszámos visszaigazolást kérnek. Igen, és azt csak akkor tudsz venni, hogyha itt vagy már az országban. Igen, mert hogy útlevéllel beregisztrálnak téged, stb. Szóval azt nem kapod meg. Viszont korlátlan internetet meg hát nagyon drágán tudnak ők adni, és mi azért választottuk a jelszímet, mert mi egy ilyen csomagot vettünk, ahol nem csak Kínára, hanem Vietnámra, Hongkongra és Szingapúrra érvényes korlátlan internetünk van, és úgy került 61 euróba, mínusz a kedvezmény, és azt hozzátesszük, hogy mindig úgy van, hogy ha megveszel egy ilyen csomagot, akkor annak egy részét te ilyen idézőjeles coinokba visszakapsz, és a következő elszínvásárláskor kapsz kedvezményt belőle. Nézzétek meg, hogy milyen sokan járnak biciklivel. Itt végig az utcán ilyen sárga meg kék biciklik vannak. És egyébként annak ellenére, hogy ez egy megaváros, annak ellenére, tehát körülbelül 25 millióan laknak itt. Nyugalom van ezen a részen, nincsenek olyan sokan az emberek. Szóval nem mondanám, hogy tömegnyomor van. Persze, hogyha majd a látványossághoz érünk, akkor majd észre fogjuk venni biztos a különbséget.
de egyelőre még így nagyon kellemes a benyomás. És egyébként meg hogyha az ember felkészülten jön, hogy tudja, hogy mit kell használnia, utána olvas egy picit, akkor elég rugalmasan működnek a dolgok. Szóval nem mondom azt, hogy bonyolult. Hozzá kell szokni, és akkor működik. Mi is most bejöhettünk volna ide a belvárosba egy gyorsvasúttal, 8 perc alatt bejött volna, utána még olyan 40 percet kellett volna vonatozni, de úgy döntöttünk, hogy kicsit fáradtak voltunk, hát akkor kipróbáljuk ezt az Uber jellegű dolgot. Hát ezt a Alipayen keresztül rendeltük ezt az autót, és működött is. Hozzátesszük, hogy így a mágnesvasút és a metró az együttesen annyi lett volna, mint ez a taxi, amit hívtunk. És elsőre nekünk És sokkal kényelmesebb volt. Hosszú út után igen, kényelmesebb volt. Picit így láttuk, hogy mennek a dolgok, utcákat, épületeket, úgyhogy Hát, szerintem tök jó volt. Illetve az is hozzátartozik még az egészhez, hogy hajnalba érkeztünk meg, és mi úgy foglaltuk le a szállást, hogy rögtön el tudjuk foglalni, és mivel rögtön elfoglaltuk, ezért egy kicsit pihentünk is, ugye ez volt a tervünk, itt pedig egy ilyen zöldségárus van, finom, friss epreskékkel. Nagyon szép. És megnézem, hogy merre kell menni, mert lehet, hogy rossz fele megyünk. Egy applikációnak ezt az Amapot használjuk, nem tudom, hogy ebből mennyi látszik. Majd ide be fogom tenni, hogy mi ez. Ezt használják a kínaiak is, láttuk, a taxis bácsi, aki hozott minket, ő is ezt használja. Nagyon jó. Hogyha autót bérelnénk, már pedig bérelhetnénk is, akkor mi is ezt használnánk, még a radart is előrejelzi. Amúgy az autópályán azt néztük, hogy tele van kamerákkal, meg radarokkal, és folyamatosan villogott, itt is egy csomó kamera van. De ez normális, meg gondoljátok el, hogy mennyi ember van, hát nem tudsz ennyi embert kontrollálni, szóval ez egy olyan rendszer, hogyha valami bűneset történik, vagy bármi incidens, akkor ők vissza tudják nézni. Szóval, ami nagyon fontos, hogyha itt vagytok, hogy működjenek a Google-höz kapcsolódó szolgáltatások, az a VPN. Utána olvastunk, meg utána kérdeztünk, hogy melyik a legjobb, és az Express VPN-t ajánlották a legtöbben. Szóval, hogy ez nem egy olyan felkapott, mégis, hogyha megnézzük az értékeléseket, meg a legjobb top VPN-eket, akkor ez ott van a top 3-ban. Igen. És nem hirdetik egyébként ezt, de viszont nagyon jó. Szóval ez sem szponzoráció, hanem csak egy segítség, hogyha esetleg érdekes lehet számotokra, akkor próbáljátok ki ezt. Egyébként az utcák azok nagyon szép rendezettek. Itt a néni is takarít ezzel a kis seprűvel. Pont azt mondtam, hogy a néni takarít a kis seprűvel. Milyen egyszerű, mi? Hogy fogott valamilyen szép letört ágat, amin van még egy kis zöld, és akkor azzal söpröget. Szerintem ez jó ötlet, hogy így felhasználják. Szinte az összes robogó elektromos. Meg az autók is általánosságban. Kevés a... Van, igen, hát hibridet láttunk már többet. Az azért mondjuk nem rossz, de nagyon sok az elektromos. Ezek pedig azért vannak itt feldíszítve, mert beléptünk a tüzes lónak az évébe. Szóval a kínai asztrológiában 12 állat van. Ugye van a patkány, bivaj, tigris, nyúl, sárkány, majom, amik mi is vagyunk. Igen, 2 majom például. És akkor most pedig van ez a ló, mert ehhez még hozzátársulnak elemek. Van a fa, tűz, föld, fém, víz, és most pedig van a tüzes lónak az éve. Volt egy olyan időszak, amikor a kínai nők azok nem mertek teherbe esni,
És ez pont az az időszak volt, mikor ez a csillagjegy volt, ez a tüzes ló, mert azt mondják, hogy nagyon nehéz az olyan gyerekekkel bírni, akik a tüzes ló évében születnek. Mert ilyen csapongó és Csapongó, akaratos, tudja, hogy mit akar. Úgyhogy ez egy kis érdekesség, de majd későbbiekben majd még látni fogjátok, lesz még ilyen kis ünnepségekben részünk, hiszen ez nem csak egy napig tart, hanem több hétig. És most pedig ide értünk a Jingen Temple-höz, ami az egyik legismertebb buddhista templom a Sanghajnak. Eléggé futurisztikus szerintem a látvány, hogy itt ez a kis templomocska, buddhista templomocska, itt van a kis arany tetejével a felhőkarcolók között. Elég impozás látvány, és úgy látom, hogy sok kínai is ide leül, és akkor onnan messziről csodálja nézi. 1700 éves múltra tekint vissza ez a templom, és hogyha megnézzük a főtornyát, akkor az 1, 2, 3, 4, 5, 6 emeletes, plusz még az arany kupola. Működő buddhista templom, hozzáteszem, rengeteg üzletember is jár ide imádkozni, és sokakat érdekel. Be lehet menni és fizetni kell. És egyébként szépen itt áll a rendőr, figyeli, hogy minden rendben működjön, még a kamerák mellett. Az összes útkereszteződésre kamera néz. Szépen átbattyogunk itt. Amúgy itt a templom környékén van egy csomó étterem, ott a másik oldalon, rengeteg ember van itt már. Ezért mondtuk, hogy ahol már egy picit turistásabb, úgymond látványosságok vannak, ott már emberek is vannak. Ja, és akkor itt eszikéznek bent. Akkor körbesétáljuk ezt az épületet, ide bemegyünk. Ez itt a bejárat amúgy az étteremhez, nem? De az étteremhez. És gyönyörű a templomnak az épülete, mert ugye a templom tornyot láttuk az előbb, viszont így, hogy bejöttünk ebbe a kis utcába itt mellette, az éttermek és a szuvenírüzletek mellett, azért nem mehetünk el úgy innen, hogy nem nézzük meg ezt a főépületet a templomnál. De először megnézem a templomot, és akkor itt lehet bemenni a templomba amúgy. Itt van a bejárat. És akkor oda is sorba kell állni, hogyha te be akarsz menni a templomba. Persze, hát ez tudjuk, hogy itt sorba kell állni. És akkor itt megnézzük ezt a újévi kirakodó vásárt. Jól néz ki ez a templom így a felhőkarcolóval, nekem tetszik. Úgy látom, hogy ez ilyen tavaszváró. Búcsú, oda ki is van írva. Várják a tavaszi virágzást. Tavasz köszöntő kirakodóvásár. Búcsú nem lehet. Tavaszváró, azt mondtam. Igen. De ne, én is előbb rosszul mondtam, hogy búcsú, de nem búcsú ez. Otthon így szoktad meg. Na, itt vannak Búcsú. a izék, a figurák. Oda néz. Vannak a fuxok. Hú, de folyik az a kis áfonyalekvár. Eltévedt szegényke. Valakit ott ütnek balra, hallod? Verik Aha. szét a fejét. Ó, itt vannak a finom gyümölcsök. Gyere, nézzük meg, mert ott nagyon sokan állnak. Valakinek így csapkodták a testét. Lehet csapkodni. Az a tészta. Tésztát csapkodja. Ragacsos, ő egyébként ragacsos rizsédességet készít, ezért van itt ilyen rizsillat. Ez a hatalmas fehér kalapács ugye nem véletlen. Ezzel gyúrják, ütik. Ez egy kicsit ilyen sóelem, ez ilyen mocsi jellegű ragacsos rizsédesség. Végig vannak itt kaják. Menjünk egy picit közelebb, megmutatjuk, hogy milyen kaják vannak. Ezeket a batyukat ők nagyon szeretik enni.
Itt tényleg lehet jókat enni. Vannak ilyen Ez marhahús. steak nyársak van. Aha. Azt csinálgatja. Marha az 25, ezek pedig 48. Ezek pedig gyümölcsök. Van a Jingle Temple-nek amúgy a metró megállója, a 2-es, a 7-es és a 14-es vonallal tudtok ide eljutni. Nagyon fontos, hogy legyen már akkor, hogyha metrózni akartok, az Alipay-etek aktív. Mi gyalog jöttünk ide, mert szerettünk volna sétálni, és nem is voltunk a Jingle Temple-től annyira messze. Most pedig megyünk a Kew Gardenhez. Egyelőre elindulunk gyalog, aztán majd meglátjuk, hogy meddig jutunk, mert 4 kilométerre van innen gyalog, és azért az annyira nincs közel, de úgy döntöttünk, hogy megpróbáljuk gyalog leküzdeni a távot. Nagy sétálók vagyunk, úgyhogy akkora problémát nem okozhat. Ahogy jöttünk amúgy befelé a taxival a városba, lehetett látni, hogy egy hatalmas ilyen smog felhőbe van burkolózva, így a reggeli órákban. Viszont hát tesznek annak érdekében, hogy a levegő egy picit jobb legyen, hiszen rengeteg helyen vannak fák, virágok, illetve ezek a biciklik is arra szolgálnak, hogy próbálják ösztönözni az itt lakókat, hogy használják őket. Biciklivel közlekedjenek inkább, ne pedig autóval. És szerintem ez amúgy egy marha jó dolog. Picit olyan ebben a városban, mintha a jövőben lennél. Egy hatalmas megaváros, tele extrákkal. Készpénzes fizetés még nem nagyon láttunk. Általában inkább ezt az Alipay-t használják. Szerintem még csúnyán is néznének ránk talán, hogyha készpénzzel akarnánk fizetni. Hiszen annyira hozzá vannak szokva ehhez a QR kódos megoldáshoz. Ami jó is. Talán egy picit arra is szolgál, hogy nyomon is kövessék talán az embereket, hogy mire költik a pénzüket, nem? Ez is a rendszernek a része. Annyira jó illat van itt a virágok mellett sétálva. Aztán észrevettünk már az út közben egy érdekes épületet, aminek egy aranycsillag volt a tetején, és most pont itt vagyunk mellette, akkor megnézzük, hogy mi ez. Szerintem ezért is jó sétálni a legelején, hogyha az embernek több ideje van, mert picit jobban megismerheti a város, jobban meg tudja nézni ezeket a dolgokat, nem csak a látványosságokat. Ez lenne az az épület együttes, amiről beszéltem, hogy az ember megáll azért és megnézi, mert nem ide való a felhőkarcolók közé, nem? Ezért... Nem az a dizájn. Igen, de mégis valahogy jól néz ki. 1950-es évekből való, és ilyen Sztálin neoklasszikus dizájn, és ott van a legtetején a vörös csillag. A kommunista jelkép. Ez is az ünnephez tartozik. Így ünnepelnek kínai ügyévkor. Ott a kiskutyát ráállította ezért csomagolásra. Jaj, de egyem a kis zuzáját. És akkor most itt visszafele megint sétálunk ezen az utcán, hogy ne csak a lovaknak a fenekeit, hanem a fejét is lássuk ezeknek a legóknak. És nézd, itt van egy ilyen festmény is a tüzes lovakról. És ebben a negyedben, ahol most járunk, felfedezhettünk különböző európai vonásokat, hiszen ez egy koncepciós negyed, a franciák építették, ez a francia negyednek a része. Ez azért van, mert amikor jöttünk idefele repülővel, olvasgattam Sanghajnak a történelméről, és 19. században volt egy ópiumháború, amit elvesztettek a kínaiak, és európai hatalmak nyomására, mint a francia, a brit, az amerikai, át kellett, hogy engedjenek a városnak különböző negyedeit, hogy ők itt építkezhessenek és üzleteket bonyolíthassanak le. És hát történetesen mi most jelenleg a francia negyedben sétálunk, amit francia behatás ihletett. Ilyenek ezek a balkonok, ugye erkélyek, a boltívek, a téglaépületek. Nagyon szép, és az idő során összeolvadt Sanghajnak a történelmével, még hogyha
nem is idevaló épületek ezek, de nagyon szép, és nagyon jól néz ki szerintem, ahogy is sétálgatunk a felhőkarcolók között, hogy ilyen téglaépületek és európai beépítésű épületek vannak itt, de természetesen, hogyha ide bekukkantunk az ilyen különböző udvarokba, akkor azért ott megfigyelhető azért a kínai beütés is, szóval egy ilyen gyönyörű szép kis egyveleg. Amúgy, amit én megfigyeltem, így, hogy itt most közlekedtünk ennyi ember között, illetve hogyha a járdán sokan jönnek velünk szembe, akkor nekem az nagyon szimpatikus, hogy nem jönnek neked és nem vállaznak mondjuk le, hanem félrehúzódik, vagy így félrehúzza a vállát, szóval eléggé empatikusak az emberek, még annak ellenére is, hogy ennyien vannak. Szóval nincs ez a levállazás és lekönyöközés, vagy éppenséggel kivárják egymást. De ez is tök jó szerintem. Ez a színház egy teljesen futurisztikus épület, tiszta üveg, minden, tehát ez ide passzol ebbe a modern városba. Minden nagyobb csomópontnál itt van a rendőrállomás, hogy felügyeljék a rendet. Most már lassan eszünk valamit. Olyan jó kis éttermeket láttunk útközben. Éhesek is vagyunk amúgy, de most már oda akarunk érni ahhoz, amit elterveztünk. Abba bízunk, hogy majd ott is tudunk enni valamit. Mi a terv? Hogy majd oda megyünk Sanghajnak az egyik legszebb részéhez, ami amit este jó megnézni, és hogy majd ott fogunk enni valamit. De az majd csak a kert után jön. Úgyhogy nekem ez a tervem. Jó. Benne vagyok, csak valami finom legyen. De amúgy így jó sétálgatni. Oda néz, gyere! Pekingi kacsák vannak ott. Kacsákok. Nagyon finom. Ide ki van téve. Ez mondjuk itt pont csirke, de ott a képen pekingi kacsa volt. Itt a néni veszi ki. De finom, éhes vagyok. Van külön nyelvrésze is, vagy mi? Minden külön tesznek. Van pulyka is, meg zuza, itt sok a belsőség amúgy. Nagyon szeretik a belsőségeket. Ők is megéheztek, látod? Ez is egy viszonylag forgalmasabb út, amint most át fogunk menni. És akkor itt vannak a rendőrök, tartják a szallagot, hogy még véletlenül sem menjen senki sem az útra. Valamelyik bácsinak alkohols szaga volt. Aha, igen, mert ma van új év másnapja. Tegnap valószínű buli volt. De ennyire? Aha. Hogy ide érzem. A mi sofőrünknek a szemén is lehetett látni, hogy azért jó volt a buli. Kicsit be volt neki dagadva. Bulika. Nem sokat aludhatott szegény. Nézd meg ott a másik oldalon, hogy itt már elég közel vagyunk a folyóhoz, illetve a kerthez, ahova igyekszünk. És itt a felhőkarcolóknak a lábánál nézzétek meg, hogy milyen lepattant kis régi, omladozó házak vannak itt. Na, ez szürreális látvány. Itt megállt a bácsi, és akkor fölvette a szemetet. Azért van itt ilyen tisztaság, nem arról van szó, hogy nem dobják el. Eldobják, csak figyelnek a rendre. Ez már nagyon a belváros. Nagyon szép ez a kínai kapu is, és akkor most itt ezen az utcán végig fogunk sétálni. Utána néztünk közben az interneten, és ők forgalomirányító rendőrök, ezek a szép egyenruhás. Igen, és figyelik a gyalogosokat, terílik a tömeget, ugye, és hát látod, hogy egy ilyen szigorú koreografájuk van igazából, hogy nem is tudom, hogy így egy kicsit megrettentsék talán az embereket. Rend van és fegyelem, kérlek szépen. Na gyere, menjünk akkor, mert már megy le a nap, és
nem érünk oda, ahova szerettünk volna. Amin átjöttünk, ez volt a hagyományos kínai díszkapu, és ahova most érkezni fogunk, az a Yuyuan városrész, és gyönyörű épületek lesznek itt. Egyébként ide akartam jönni majd a kert után, úgyhogy majd ide vissza fogunk jönni, megnézzük a kertet, és itt fogunk valahol lenni a környéken, mert ez este a legszebb, amikor minden ki van világítva. Menjünk. Akarva akaratlanul belebotlottunk ebbe a... Igen. Most valahogy követtük a tömeget, jöttünk arrafele, nagyon sokan vannak, úgyhogy aki nem szereti a tömeget, annak Az nem is való. jöjjön el. Aznak nem való Kína szerintem. Minket nem zavar, csak azért mondjuk, hogy tudjátok. És akkor itt vannak a különböző üzletek, Igen. fehér nyúl üzlet, Rengeteg. Starbucks üzlet, aztán Nagyon jó kínai üzletek üzletek. vannak amúgy. Ja. Hát itt csak kínai üzletek Igen, vannak. csak Kínában. igen, főleg a Starbucks. Na mindegy. Lemon tea. Van lemon tea is. Hát hiába. Fagyis, a török fagyis. Kérlek szépen, gyere, ott a török fagyis szórakozik a kínai közönséggel. Aha, ez a török fagyis. Ó, azt hitted mi? Ezt ismerjük. Aha. Szivatja az hitted mi? embereket. Ez viszont milyen szép ez a rész. Ez nagyon itt jól néz a ki. régi Shanghai. Ez a Old Town. Jaj, de beöltöztek a kis kínai jányok. Nézd meg. És ez a háttér itt. Nagyon jó. Szép. Na menjünk. Az összes épület nagyon szép. Nem csak az, amit mondtál, hogy virágos, itt az összes. Be akarsz menni a belsejébe, akkor ellenőrzés van. Ide értünk a kert bejáratához, és Zárva van. ott hátul egy bambuszerdő van. Nézd meg. Akkor oda elsétálhatunk, hogyha Nézzük meg a bambuszerdőt. mondod, a bambusz Itt erdőbe. elől pedig abba az épületbe, abba a szép épületbe, ott a virágossal szembe, meg Lantern Fesztivál van, vagy Latern Fesztivál. Lampionos fesztivál, vagy Lampion fesztivál van. Szóval mindjárt Ez is az visszamegyünk, új évre megnézzük, való mert- tekintettel van, ilyenkor szokták megtartani. És akkor ezért vannak itt ilyen sokan új év másnapján. Emberek már fölélettek, így estére, kipihenték magukat talán. És most, ahogy ide kiértünk, itt a bambuszerdők után, itt vannak a felhőkarcolók, ez Shanghainak a modern város része. Ilyen különleges amúgy, hogy körülbelül 5 perc séta választja el a kettőt egymástól, és akkor a modernből beérkezel igazából az óváros részbe, ami Shanghainak a szíve, a legszebb látnivalója. És minden egyes motívum, ami ott van az építészetben, a kínai építészetben, annak jelentése van, például a sárkányoknak is, hogy azok a védelmet szimbolizálják, illetve a színeknek is jelentősége van. És hogyha valakit érdekli ez bővebben, meg szeretné tanulmányozni, akkor érdemes megnézni ezeket az épületeket egy kicsit részletesebben. Itt a parkban milyen jó kijárnak játszani a gyerekek meg az emberek. És hogyha Shanghainak a történelmét nézzük, akkor ez régen egy halászfalu volt és kereskedelmi kikötő. Aztán a Ming-dinasztia idején egy regionális jelentőségű város volt, és egy klasszikus kínai városfallal volt körbevéve ez az egész óváros rész. És a 19. században jött a nagy fordulat az ópiumháborúk után, amikor Kína kénytelen volt megnyitni bizonyos városokat a nyugat felé. Ilyen volt Shanghai is. Igen. És erről pont már beszéltünk, hogy ezekről a nyugatiak elkezdték építeni a kis városrészeiket. Itt süt a bácsi a út szélén finoman. Közben meg aztán mondjuk tovább azt is, hogy a 20. század közepén a kommunista hatalomátvétel után Shanghai fejlődése lelassult.
De egyébként meglátjátok, hogy mára egy teljesen skifi metropolis lett. Na, szépen a tömeggel lehömpölygünk a folyó partjára, és megnézzük itt a naplementében ezeket a felhőkarcolókat, ami szinte minden sánghai városképen rajta van. Ez az a kilátó, ahova kötelező eljönni, ahonnan lehet látni a modern városrészt. Az a Pudong városrész, igaz? Ott a másik oldalon. Én erről azt olvastam, hogy ez még a 19. században, illetve a 20. század elején ott üvegházak meg földműves területek voltak, ma pedig Shanghai város képének a részei ezek a felhőkarcolók, és fényjátékokkal szokták itt a sétányon sétálókat elkápráztatni. Úgyhogy így tud fejlődni egy város, hogyha van városfejlesztés és elég pénz. A város életében egyébként ez a folyó, ez nagyon nagy szerepet játszik, ez a Yangtze-nak a mellékfolyója, most nem jut eszembe a folyónak a neve, de azt olvastam róla, hogy ez ilyen Duna méretű, tehát hogy és kaliberű folyóról beszélünk, mint mellékfolyó. És hogy pontosítsuk a leírást, ez itt a Huangpu folyó, és ott hátul pedig, ami Shanghainek ikonikus látképe, az pedig az Oriental Pearl Tower, és itt velünk szemben pedig ez a kicsit csavart épület az egyik legmagasabb épülete, Shanghainak pedig a legmagasabb tornya, felhőkarcolója. Elkezdődtek ezek a fényreklámok, nézd, a tüzes ló éve miatt. Erre várt mindenki. Ott a tüzes ló, ott fut, látod? Na, kérlek szépen, tessék. Boldog kínai új évet mindenkinek. Milyen gyönyörű ott hátul is az a Shanghai régi városrész. Nagyon, nagyon szép így kivilágítva. Meg így ez az egész. Gyere, menjünk, mielőtt megindul a tömeg. Így van. Mi a tömeggel szemben próbálunk mozogni. Olyanok vagyunk, mint a szardéniák, vagy heringek, vagy melyiket szokták így mondani, tudod, amelyik... Ja nem, lazacok. Olyanok, mint a lazacok. Ugrálnak így a tömegbe. Nézzük, senki nem jön. Gyere, gyorsan menjünk, amíg ők itt néznek, addig mi vacsorázzunk. Ez mit árul az a néni? Dugdod, ahova nem való? És még villog is, vagy mi? Ezen a buszon pedig egy citromos ló van, nem tüzes. Tudod? Hát... Szóval hogy találták ki, hogy tüzes ló? Meg a Merci ilyet mond, hogy nem is akartak szülni gyereket azért be a nők, mert hogy annyira babonásak. Látod, nekünk nem akart adni papírt, mert látta rajtunk, hogy mi úgyse tudjuk elolvasni. Oda néz, milyen ilyen Rolls-Royce kinézetű kínai autó van itt. Nem tudom, ez milyen autó, de elég impozáns látvány. Ha valamelyik őtök tudja esetleg, hogy ez milyen autó, akkor azt kommentbe írja már meg nekem, mert kíváncsi vagyok rá. De én is leírom neked mindjárt kommentbe, mert megnézem itt a hátulját. Az oda van írva. Hongkui. Na. Ha látod. Köszönjük szépen a kommentelőknek. Köszönjük szépen a kommentelőknek. Gyere, még van 5 másodpercünk áttérni. Igen. Egyébként Veszünk írjatok itt. Nyugodtan kommentet, Ott visszatérve. Ott megy a szafaládé. Aha. Szóval írjatok nyugodtan kommentet, támogassátok ezzel, hogy minél több emberhez eljuthasson a videó. Ezzel segítitek az algoritmust, meg minket. Na. Ugye hallottátok a Mercit, Mercinek tessék szót fogadni. Itt még most mi átgyalunk, aztán utána itt záróra van. Szépen ezen a kivilágított kis hídon. Na, vannak itt ilyen nyársak, szépen.
Tomi mondta, hogy megkóstol egy nyársat, lehet? Akkor nézzünk valami nyársat. Hát nem az, hogy nézzünk nyársat, meglátjuk, hogy mi lesz a finom. Nincs terv, ami szimpatikus és jól néz ki. Azért az se lenne utolsó leülni, ne úgy együnk, mint a lovak, hogy állva. Bár a tüzes lóéve van. Az is Nyugodtan elnézhető, jó. lehetnénk úgy. Na jó, hagyjuk ezt a hülye viccet. Mami is látod, ülve eszik. Nem ez az utca, egyen odébb még. De itt is vannak ilyen kis büfék. Csinálnak neked cukornádról, finom italt. Most ezt kihagyjuk. Hol mondtuk, hogy bejövünk? A következőnél volt. Következő utcán, ja. Majd holnap lehet iszunk cukornáditalt, most nem kívánom már így este. Hát Ilyen én cukros sem. izét. Nézzük, itt sülnek a szafaládék. Itt a cukornáditól, ezt mondja a Merci. Menjünk, mami, mert éhesek vagyunk. Itt is szafaládét árulnak. Kolbászka. Vannak ilyen batyok, kínai batyek. Nagyon finom. Nagyon finom, nagyon jó. Hú, de jól néz ki, itt van a tintahal, hallod? Nagyon extra. Ide be is lehetne elvileg ülni. Ja, és oda belőle, ez be lehet menni, menjünk akkor oda belőle, gyere. Ez tetszik? Nem, menjünk belőle. Jó. Hú, majdnem leszúrt az öreg, hallod? Nem Lándzsával. De jó, itt készül a finom oda hami. néz. Nagyon sűn. Innen kell kivenni a pálcát majd. Itt jó idő van már, oda néz, az egy gusztán néznek ki a kaják. Csiga is van, Azt, csiga leves. azt tegyék meg. Ezt most nem kérek, nem kívánom valahogy. Én normális kaját szeretnék enni. Gyere ide, nézzük meg. Ki vannak téve a minták? Olyan, mint Japánban, ki van téve, hogy lássad, hogy néz ki. Ez mondjuk nem rossz. És akkor vannak, nézd, ilyen húsos, ilyen izék, tésztás, leveses dolgok. Ebben pedig ilyen disznó belsőségek vannak. Na, ez mondjuk, ha valamit, akkor ezt megkóstolnám amúgy. Ez máj lehet, ugye, tojás. Tehát sertésmájat szeretjük, azzal így Akkor van. figyelj, akkor kóstold meg, gyere. De egyébként ez kacsamáj, ez nem is sertés. Kacsamáj, meg kacsatojás. Még mini kacsatojás. Two. How is the Alipay working? Yeah, scan? Scan? 收付款。我在店不打弄。 No. Not today. Alipay. Alipay. Okay. Hú, finom csírákkal is tele van, nagyon jó. Sen. Hol van a evőpálcika? Ott van, nem oda? Nagyon szaftos.
Jó. Milyen ízű? Amúgy mit teszünk? Sült tésztát és báránynyársat. És a bárány milyen? Én megkóstoltam, nekem nem ízlett, de neked hogy Nekem ízlett? ízlik. Kicsit zsírosabb, viszont akkor is nagyon finom. Megettük a kajánkat, a közös asztalnál ütünk, másokkal integettek, mikor eljöttünk. Jó volt, igaz? Jó volt, amúgy. Aztán akit érdekel, mert sokan szokták kérdezni, hogy mi mennyibe kerül, annak elmondjuk, hogy ez így összesen a két főétel, a tészta, meg ez a nyárs, ez 6 euró volt. És akkor van nekik ilyen hangszórójuk. Hi. Szóval van nekik ilyen hangszórójuk, és akkor annyira lusták már, hogy nem is mondják már, hogy mit árulnak, hanem fölvették vele, oda maguk mellé tették, és az folyamatosan mondja arra hangosan. Biztos rohadt idegesítő lehet egész napot mellette, de hát még mindig jobb, mint neki ordítani. Az Alipay-en hívtuk most az autónkat, és akkor szépen mindjárt meg is érkezik. Ez úgy működik, mint az Uber, szépen mutatja, hogy merre jár az autó, mi a rendszáma. Rögtön ki is tudtuk fizetni az utunkat. És akkor most azt kell figyelni, hogy jön az autó, hogy akkor megtaláljuk a mi kocsinkat, amivel haza szeretnénk menni a szállásra. Ez is tök jó, lehet üzengetni is, és fel is lehet a sofőrt hívni, teljesen biztonságos, és hogyha az elején ilyenkor többet számol egy kicsivel fel a nem várt kiadások miatt, viszont a végén azt ugyanúgy visszaadja. Szóval, hogyha nem lesz annyi a fuvarod, akkor visszakapod azt a pénzt. Reméljük, hogy tetszett az első shanghai napunk, a kalandozásaink. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, írjatok mindenképp hozzászólást, hiszen minden hozzászólásnak nagyon szoktunk örülni, és a következő részben találkozunk, feliratkozni se felejtsetek el, hiszen a Világgal mentünk sorozat itt még nem ért véget, hanem még csak most kezdődött. Sziasztok! Ciao. Idegen csapódj be mellénk, keressük a helyet, ahol senki se járt még. Ha jön a komment, ezt nem úgy kell, bro, mi csak annyit mondunk, relax amigo, megyünk tovább, hopp, már itt se vagyunk. Ketten a világot bebarangoljuk, iratkozz fel, por favor, és kolompolj velünk, javol! Merci a térképen jobbra fordul,